Fő támogatónk a Nelson Flotta Leasing, ahol a törődés alapfelszereltség. Sziasztok! Én nem tudom, ti hogy vagytok vele, nekem kifejezetten bejött az 1-es Yaris. 1999-ben egészen elképesztően jó kis autó volt. Aztán jött a 2-es, meg a 3-as, kevésbé hagyott mély nyomokat bennem, és most itt van a 4-es, amelynek a bemutatóján járok, amely jó eséllyel pályázhat a kategóriája legfejlettebb autója címére. Szóval, vajon kellően jó lett a 4-es Yaris? Elmondom. Már a formája is egészen elképesztő, olyan, mintha a japán mérnökök egyből a sportverziót alkották volna meg. Hát egészen karakteres lett, hatalmas száj, és rálapul az útra ott a szélén, látjátok? Az új Yaris egyébként az elődjéhez képest, kicsit meglepő módon, nem lett nagyobb, szélesebb lett, laposabb lett, és a hosszából egy picit vesztett, de hogyha megnézitek, egészen kikerültek a kerekek a karosszéria szélébe, így a helykínálata még nagyobb is lett. Volt annak oka, hogy a 3-as Yaris nem tetszett nekem, ugyanis hibridként volt nálam, és nagyon kelletlen volt az autó. Rosszul mozgott, lassan ment, nyűgös volt a hibrid rendszer, és hiába fogyasztott nagyon keveset, valójában azt gondoltam, hogy abba az autóba semmi értelme hibrid rendszer tenni, egyrésztről a benzinesekkel is jól el van, másrésztről nagyon megöli az élményt. Ez itt az új hibrid. És ez már nem olyan. Nos, hogy mitől lett a 4-es generáció élvezhető hibrid? A titok abban van, hogy egészen új a padlólemez, ezt GAB-nek hívják, erre fog fölépülni a következő generációs kisautók sora a Toyotánál, illetve a hibrid hajtás már nem a második generáció, hanem egyből a 4-es került bele, igaz, van benne egy kis csavar. Közben szaporodnak itt mögöttem a Yarisok, hopp, itt is van egy, meg ott is van egy. Szóval hibrid rendszer, 116 lóerős a rendszer teljesítmény, és ez a negyedik generációs hibrid rendszer. Ugye az az okosság, hogy le kell zsugorítani ekkora méretű komponensekre, hogy beférjen ebbe az autóba. A Corollában a 2 literes benzines alapokon nyugvó hibrid rendszer nagyon tetszett. Ebben az autóban egy 1.5-ös Atkinson ciklusú benzinmotor van, de csak 3 hengeres, tehát kikövetkeztethetjük, hogy valószínűleg a Corolla 2 literes motorjának a csonkolt változatát rakták bele, amely ebben az autóban bőven elég. Ehhez kapcsolódik az akkumulátoros és a 2 villanymotoros meghajtás. Azért van benne 2 villanymotor, illetve villanymotor-generátor kombó, mert az egyik a kerekeket hajtja, a másik pedig az autó beindításáért és az akkumulátor töltésért felelős. Külön dicséret illeti a Toyotát azért, hogy nem csak a külseje fiatalos, modern és trendi, hanem nézzétek csak, idebent is végre olyan a hangulat, hogy az ember úgy érzi, hogy egy különleges kis autóban ül. Játékosok a formák, nagyon jó az összeszerelés, és jók az anyagok is. Végre odafigyeltek arra, hogy az európai embereknek szüksége van arra, hogy a minőséget érezzék. Az autót egyébként Franciaországban gyártják, és hát nagyon erős az európai fókusz benne. Az nem tudom, mennyire van meg nektek, hogy a Toyotának a Yaris kifejezetten fontos Európában, hisz az eladásai 22%-át teszi ki ez a kis autó. Műszerfalazzunk egy kicsit. Előttem 2 cső, közötte egy kis digitális display. Ott viszont, hoppácska, egy igazi head-up display, egy olyan, mint a nagy autókon van, szélvédőre vetítő. A műszerek pedig így néznek ki, full digitális. És jó pofa, hogy az ott 2 ilyen kis cső, mintha szemüvege lenne. A head-up display pedig kifejezetten nagy. Középen pedig az érintőképernyős Toyota rendszer. Ez nagyon menő. Sokkal menőbb mondjuk, mint egy Corollái. Viszlát régi, nehézkes, béna hibrid rendszer, és hello, élvezetes, friss, új ebben a Yarisban is.
Nagyon sokat változott az autó karaktere. Nem csak befért végre 10 másodperc alá 0-100-as gyorsulása, hanem a 80-120-as rugalmassági értékei is 2 másodpercet javultak. De nem ez a lényeg, hanem a szubjektív hatás is, hogy ha lenyomom a gázpedált, akkor érzem, hogy van reakció, és nem kell attól félnem, hogy be tudok-e fejezni egy előzést. Nagyon jó, végre élvezetes, és nem csak a hibrid hajtás miatt, hanem ez az új GAB platform is kell ehhez. Tisztán elektromos üzemmódban akár 130 km per óráig is fel tud gyorsulni a Yaris. Természetesen ez egy öntöltő, tehát sokat megtenni nem képes, 1-3-4 km tud magától menni, de ahogy a városban nagyon sokat elektromos üzemmódban tesz meg. Az ígért fogyasztásunk 3,7 liter papír szerint, és ha ide nézek, 3,9-et látok. Igaz, szépen mentünk vele, de valóban lehet vele 3-assal kezdődő értéket fogyasztani. Wow! Mondjunk akkor egy összegzést, amíg előttem a lovas kocsi itt pöttyög. Az új Yaris nem csak modern, hanem sokkal jobb minőségérzetű, mint az elődje volt. Tele van fejlett vezetéstechnikai rendszerrel. Olyan prémium extrákat lehet hozzá vásárolni, mint a head-up display, modern a belseje, és a hibrid hajtása egészen elképesztően jó. Nem csak jó a hibrid hajtás, hanem takarékos és élvezetes is. Minden porcikájában jobb lett ez az autó. Na így kell generációról generációra lépni. Bravo, ez egy jó autó lett. Doktor néninek üzenem, lehet cserélni. Szevasztok, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a mai epizódot is. Ha tetszett, kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok föl, keressetek rám Instán, Facebookon, jövök még vissza hasonló tartalmakkal. Most búcsúzom, aloha!